Szeretettel köszöntök mindenkit a Gold Carp tavon. Csapatunk ismét eljött, hogy teszteljen ma éppen a gyurmákat. Állandó vendégünk Dino, az úszók szakértője, illetve a csapattagja Krisztián és Ferdinánd. Mai napon éppen a gyurmákat fogjuk tesztelni, különböző féléket fogunk bemutatni, illetve a Gold Carp előke zsinórjait fogjuk kipróbálni, ezek kristálykarbon zsinórok, és akkor kiosztanám az etetőanyagokat. Gold Carp Clubmastert kapja most Dino, világos gyurmát kapja Krisztián, a sötét színűt Ferdinánd, én pedig kipróbálom a Clubmaster Silvert. Na akkor nézzük meg ezt a vízparton, gyertek velem! Úszókat szeretnék ajánlani önöknek. Nézzük a remek kis pontyos választékunkat. Az úszóválasztás az mindig egy óriási probléma. A bőség zavarával küzdködünk legtöbbször, és nem tudjuk kiválasztani, hogy valójában melyik színű, milyen antennájú úszót is válasszunk tulajdonképpen. Ebben szeretnék tanácsot adni önöknek. A pasztás horgászatnak az a lényege, hogy a horogra gyúrt gyurma gyakorlatilag az úszó teljes terhelhetőségén túlmutat, és az egész úszót elmeríti a víz alá. Úgy kell beállítani az eresztékünket, hogy ez a gyurma, amikor a fenékre érkezik, akkor az úszónk antennája néhány milliméternyit, körülbelül egy ilyen fél centit álljon ki, és a folyamatos oldódás következtében az úszónk antennája szépen emelkedik kifelé. Ebből eredően már meg is van egy remek válaszunk, milyen úszót kell választanunk, olyan úszót, amelyiknek hosszú az antennája. Ez az a pillanat, amikor a csali a fenéken van, és ahogy oldódik a gyurma, úgy fog szépen lassan kiemelkedni az egész antenna, majd a kapásaink nem maszatolós kis óvatos kapások lesznek, hanem erőteljes, lendületes kapás, szinte már a gumi is ki fog egyből szaladni a botból. Jelen kollekcióból tudom ajánlani erre a célra a Record Carp nevű úszónkat. Ez egy hosszú antennával rendelkező, hosszú szárral rendelkező úszó, megfelelő stabilitást nyújt a pontyok számára felkínált csalinak. A másik választás erre az esetre a szintén hosszú antennával rendelkező, kifejezetten kavicsbányatavak erős pontjaihoz kialakított úszótípus. Ez a Super Carp névre hallgat, és hogy nagyon ne essünk messze a almaként a fától, a Paste, azaz gyurma feliratú úszó, amely roppant erős antennával rendelkezik, roppant jól látható, és egy hosszú szárral, ami szintén a stabil csali felkínálást teszi lehetővé. Mindegyik úszónk roppant erős kivitelben készül, nem várható, hogy összetörik, és lássuk magát a horgászatot.
Hát én már horgáztam egy keveset, az etetőanyag elfogyott. A gyurmahorgászatnak az a lényege, hogy a gyurma rövid ideig hatékony, körülbelül 1,5-2 óráig, főleg 40 fokos melegben, mint ami ma is van. Ezért mindig csak keveset keverünk be, mondjuk úgy ennyit. Ezt ugye egy óra alatt el is használjuk. Kis vizet teszünk bele. Ugyanúgy keverjük össze, mint az összes többi etetőanyagot. Kevés vízzel, folyamatos keveréssel homogénre keverjük, figyelünk a víz mennyiségére, és inkább többször keveset teszünk bele. Még egy nagyon kevés vizet igényel. Csak a kezem nedvesség tartalmának a vízmennyiségét igényelte körülbelül. És ez nagyjából így néz ki. Nyomkodva tényleg ilyen ragadós, nyúlós, gyurmaszerű masszát kapunk. Nagyon még nem nyomjuk meg, hanem majd a horogra felhelyezésnél fogjuk megnyomni. Az etetőanyagból első körben csak nagyon keveset keverünk be, inkább többször keverünk be keveset, ilyen 20-30 deka etetőanyag vízzel elkeverve egyelőre elég. Nem szabad sokáig kint tartani az etetőanyagot, nem romlik meg, csak a protein kiválik és nem úgy dolgozik a vízben, nem képzi azt a felhőt, amire nekünk szükségünk van a halak megfogásáért. Kezembe veszek egy diónyi mennyiségű gyurmát, kicsit megnyomom, ebbe belehelyezem a horgot, összenyomom, és utána két kézzel, kicsit sok, két kézzel összenyomva egy ilyen semmilyen formát formálok. Ez vízbeérkezés után leér a fenékre, és ezek a kis fülecskék, ezek a vékonyan rögzített, össze nem nyomott etetőanyag darabok azonnal lebomlanak onnan, és egy felhőt képeznek az etetőanyag köré. Ez így fekszik a vízben, jön a halunk, megnézi, körbeszaglásza, egy kicsit megkeveri ezt a felhőréteget, és a közepén amit jó erősen összenyomtunk, azt a magot találja meg, ezt fogja beszippantani, és azonnali kapást produkál. Akasztottunk egy halat, a kapása nagyon intenzív volt, gyakorlatilag behelyeztem az úszót, és már el is tolta az egész szereléket. Csak egy kicsit lágy a gumim még, azon majd mindjárt feszítünk. Nagyon mennek a halak, rohanós. Kicsit a fa útban van, meg az ernyő is. Extrém hőség van mai napon. A vízbe helyezése úgy történik, én legalábbis úgy csinálom, hogy egy kábel kötegelőt tettem a botra, nem húztam meg, nagyon ez könnyen elforog rajta. Ennek a kis fölálló tüskéjére beakasztom a zsinort, és akkor már be is tudom tolni a víz fölé. Mai napon nem horgászunk messzire, itt vannak gyakorlatilag lábnál a halak, elég mély vízünk van itt a közelbe is. És leengedjük a vízbe. A botot folyamatosan kézben tartjuk, mert a kapás nagyon agresszív, intenzív, azonnal tépi a botot a kezünkből. Igen, nekem az ereszték beállításom nagyon nehézkes volt, mert befelé lejtő mederfeneken van, és választottam egy távolságot, és ha túl behelyezem a gombócot, akkor elmerül az úszó, és akkor egy kicsit lépdesek fölfelé az úszóval, illetve a szerelékkel, és akkor ott fogom mindjárt meg a halat. Nagyon sokat szereltem már, mert a halak nagyobbak voltak, mint vártam, és sok szerelékemet eltépték. El is törte az egyik botomat sajnos. Az úszón látható apró kis mozgások jelzik, hogy halak vannak a környezetben, és ezt a felhőt kóstolgatják, nézegetik, hogy mi az ott, kíváncsiak rá, érdeklődnek. Mi pedig várjuk, hogy
valamelyik halnak megtetszen éppen a gombócunk. A paszta a horgon nem tart nagyon sokáig, néhány perc alatt, 5-6 perc alatt leoldódik róla. Kapástalanság idején 2 dolgot tehetünk, nagyon finoman megemeljük és visszahelyezzük, illetve a másik megoldás, és akkor etetésként szolgál a paszta, hogy hirtelen megemeljük, ezzel leesett a horogról a paszta, és újra csalizhatunk. Az az apró kis paszta csomó, ami most éppen leesett a horogról, az nagyon jó etetés gyanánt szolgál. Mai nap folyamán rengeteg halat fogtam, és 1 kg etetőanyaggal horgáztam. Ott bent még mélyebb a víz, megpróbálom finoman kijebb húzni a szerelékemet, ahol éppen kilátszik az antennám. Még mindig mélyebben vagyok. Ott már jó. Az antenna felét húzta el a paszta, ilyenkor a paszta éppen a fenéken fekszik, és egy kicsit elhúzza az antenna felét elhúzza a paszta. Ilyenkor a legjobb, mert a kapást azonnal látni. Nem kell sokat várni, reméljük. Buborék jött föl, kasztottam egy halat, azonnal kirohant, de már fárad és már jön szép lassan vissza. Nem akar még fáradni ez a hal, nagyon sok rejtett erőtartaléka van. Nagyon szép. Nagyon szép 3 kg körüli halat fogtunk. Ahogy látom, Krisztián barátunk éppen halat fáraszt. Egy 5 méteres bolonyai botot választott a horgászatához, pasztát tett a horogra, ezzel fogja a pontyokat. Gratulálok, Krisztián, nagyon szép halat fogtál. Most megmutatjuk, hogyan csalisz föl Krisztián, és hogyan juttatja be azt a vízbe. Enged egy kis zsinort, és nem túl messzire, alulról beejti a gombócot. Megvárja, míg leér a fenékre a gombóc, és utána várja a kapást. Amint látható volt, Krisztián sem gombóc formájú gombócot tett a horogra, hanem neki is ott voltak azok a kis fülecskék, egy ilyen amorf formát nyomott a horogra, közepét jól megnyomta, a széle pedig nagyon könnyen, oldódóan nincs megnyomva. Krisztián horgászata során szerelékeit váltogatta, horgászott a bolonyai bottal, ebből 2 is kipakolt ide, ez egy 6 méteres, az pedig egy 5 méteres bolonyai bot, illetve a féderbottal is horgászott, itt az etetőkosárba is, és a horogra is pasztát tett, ezzel egy kicsit messzebb horgászott, mint az úszós készségekkel, de hát itt vannak láb előtt a halak, úgyhogy nem is kell messzire horgászni.
Közben látom, másik csapattársam is halat fáraszt, nézzük meg, hogy horgászik ő. A hőség miatt Ferdinánd az ernyő alatt horgászott eddig, de fárasztásnál sajnos útba van neki ez az ernyő. Nagyon szép nagy halat akasztott. Látható, hogy ebben a tiszta mélyvízben a halak nagyon rohannak, nagyon erősek, és nehezen akarnak feljönni a felszínre. Fárasztásuk hosszú ideig tart, kapásuk nagyon intenzív, ez elsősorban a